Sziasztok! Timi, azt beszéltük meg, hogy elmondjuk, hogy milyen szépészeti módszereken vagy tortúrán esel túl egy ilyen verseny előtt. Ugye eltoltad az edzéseidet és eltoltad a munkáidat emiatt. Utáljuk? Igen, utáljuk. De viszont most a versenyre kifejezetten kell neked ezeket csinálni. Igen, minden optikai tuningot próbálunk bevetni, hogy minél szebbek legyünk a színpadon, tehát nem elég, hogy vékonyak vagyunk, hogy izmosak vagyunk, hanem még szépnek is kell lenni. Úgyhogy emiatt elég sok időm elmegy erre. Hát ugye fodrásznál voltam körülbelül 8 órát az elmúlt 2 napban. Emellett körmöshöz fogok menni holnap, szempillát rakatni megyek holnap, minden második, harmadik nap szoláriumba kell mennem, úgyhogy rengeteg idő, tényleg rengeteg idő. Nagyon unalmas, nagyon utálom, de ezeket is meg kell tenni ahhoz, hogy tényleg igazán jól mutassunk a színpadon, úgyhogy ez is hátulütő ilyen. Jaj, a munkának a része, igen. Tehát ez minden versenyen, és minden lány ezt csinálja gyakorlatilag. Igen, és akkor ez ugye 0 C-házba, sótlan kajával, úgyhogy ez ideális. Jó, oké, köszi Timi. Sziasztok!